Sziasztok! Én Zsigecske vagyok, de most Sücske vagyok. Na, én Sücske vagyok, és itt van velem Resking. Hello-sztok! Na, beszélj! Most mit fogunk csinálni? Kérem szépen, ez a Kalandozás című videó lesz. És warpok, és beljünk a per warp a Skyblock. Mit kell beírni per warp? Skyblock, arra. Hány csak várok? That's her. Most hogyan is van ez? Per warp. Na, már... Ákos, visszanémíthatod magad. Na akkor... írd be azt... már per Raskin. Jaj, megtámadtok! De mit kell beírni? Mert mindig arra várok. Leírtam! Ja, de... A Skyblock. Aha, csak ezt írnám be gyorsan. Aztán menjünk. Ugye az előző részben ott voltunk hátul. Jaj. Aha, 3v1. Ne bántsatok. Krisztián, menekülj! Krisztián, gyorsan, menjünk be Krisztián, menjünk be a reportba gyorsan. Ez az elteleportáltam. Várjál akkor. De ez hol van? Hú, de sokáig tart. Nem. De ez nem sokáig tart. Nyugodtan csak ez. Tessék? Aha, vissza. Elkerültem. De menj ki aztán. Menj be még egyszer. A Netherben vagyok. Ez a sziget most nem tudom, hogy csinálták. Kész. Pigman machine. Pigmenek. Gergő, nem tudok átmenni. Az baj. Várja. Itt fog, Krisztián! Menj, kövess! Gyorsan, ne üssed őket, please! Az én a nappalóim. Csak kövess engemet. Én köveszlek, mi bajom? Nem kell félni, ameddig engem látsz. Félek! Félek, mert téged látlak. Hát jobban teszed. Inkább félj, hogyha engem látsz, mint hogy örülni. Ja, a Pig Zombie-tól nem félek, de persze ettől. Itt PvP sincs. Én itt megyek, amúgy meg én videózok te már itt már szépen. Nem értem. Kérdeztem. Aha. Nem hinném. De te amúgy tudod, hogy merre megyünk egyáltalán? Nem csak, ez a lényeg, hogy belenturolnunk. Össze-vissza megyünk. Oké, hát akkor kéne nekem soroljam, hogy mi? Oké. Cucc. Viszont hát... akarsz erre írod be még egyszer azt a... azt a warpot. Ezt írod be. Ezt a Ha még egyszer, mert hát... meg beszorítottak minket ott hátul. Most ide warpoltam. Nem is tudtam volna menni. Aha. Na most akkor... nem kell erre. Gyere, ifjú padomon. Jó, oké. Most követnek. A rás. Várjál, nem követnek minket, azt mondod? Azt mondom. Hogy nem követnek? Krisztián, szereted a szellemeket? Én? Gyere, Krisztián, gyere! Én vagyok. Az közel volt. Epic. Mi? A gázt
Meg akar téged ölni. Ki? Téged. A Én annyira gáz. imádni való vagyok, engem nem akar senki megölni. Jaj! Itt van! Erre. Gyere. Ez a csatorna amúgy. Csatorna? Honnan veszed? Úgy néz ki. Miért nem is jártál itt? Jaj, engem benne fognak lökni. A 2V. Ne, megölnek. Gyere! Tarts ki! Hús! Hús! Viszont a futni. Miért nem vagy? Akkor fussál gyorsabban! Nem, köszönöm, ne jössz. Hús! Ne jössz. Mondom! Fussál gyorsabban! Nem tudsz futni? Köszönöm, gyere ide, gyorsan. Én megyek. Jaj, bombáznak! Gyorsabban vele! Megküldtek! Blaze, itt van Blaze. Mit van ez erre a videóra? Ne csike! Valamerre menjünk! Nem tudok ütni blokkokat. Ha minket el akarnak. Mi az, hogy minket? Csak téged. Ha. Téged minket. Szerintem gyere beljebb. Itt van egy Blaze. Ne! Dobál! Christian. Ez az, még itt élek. Még nem. Leestem, Gergő, de élek a lényeg. Jó neked hallod. Akkor most vissza a sprintrák, érted? Örülsz, hogy én is itt vagyok, de jó. Jaj! Leestem. Ez jó. Nem meghalom. Mondom, hogy ez veszélyes. Gergő, tudom, hogy ugorjál le. Nem fog semmi bajok történni. Jó. Amúgy nekem annyi volt hát, mint 2 játék volt hát. Jó, nem eshet. Én mindjárt meghalok. De még eldöntöttem, hogy meghalok. Öngyilkos leszek. Nem ahol. No, most vagyok itt. Itt vagyok. Itt a hős, ahogy mentem. Jaj! Hogyan lehet kaját szerezni, Gergő? Nem tudom, Christian, hogy vagy? Meghaltál? Tessék, Meghúltál. én öngyilkos lettem. Nem meghaltam, öngyilkos lettem. Nem ugyanaz. Csá! Jaj! Mindöznek. Gergő, nem kell félned, mindjárt ott leszek. Én lementem Felé már. megyek. Én lementem. Jaj, megöltek. A sok buta alatt valód. Nem, mert mi? Amúgy lassan vége lesz a videónak. Miért? Mert csak 10 tudok felvenni. 10 percet. Miért csak 10? Mert nem regisztrált. Tessék, Mert nem regisztráltam. elég be ez. Regisztráljál. Majd a videó után. Ennyi lesz mára. Várjál meg, hadd köszönjek el. Menjek odaérek, várjál még, várjál. Oké, akkor ez a pik benne fogok el. Jaj, ez a meg... Vágok addig, ameddig te nem érsz ide. Mit csinálsz? Vágok. Sziasztok, ennyi lett mára. Csá. Ennyi lett mára, én Zsékefke voltam, és a Csike, Infofelemrás King. Hello, hozzám el innen. Jó, Figyelj meg, úgy kell. Ne csaplak. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, vagy pedig lájkoljátok, de ha nem tetszett, akkor majd diszlájkoljátok, de úgysem megjöttek, mert én megölnek, vagyis ráskény vagyok. Megkereslek titeket. Jó, szóval vegyél a kardodat most. Mondom, hogy megkereslek titeket. Hello, stock!